azt lehetne mondani, hogy ez egy hatalmas áruház extrákkal. Vannak ilyen egészen megszokott dolgok, mint a mosószer, meg a vegyi áruk, amiket mi is használunk, csak hát elég rendesen ki van bővítve mindennel, ami Kínában és a keleti vidékeken megszokott. Vehetünk bambuszrügyet, de tulajdonképpen egy egész kacsát is. De ha valakinek ahhoz van kedve, hogy marhahús kekszet vegyen, hát itt azt is megtalálja. $73 000 forintért vehetsz kínai likőrt. Akciósan már 40 ér. Azt a... Te jó ég. Mennyi? 100... Micsoda? 145 000 forint. Jajjaj. Micsoda? 190? Ez mit tud vajon? Hú, ledobnám. Jajjaj. Ez komoly? Én ezt jól látom, hogy 1,5 millió forint ez itt. Igen. Ajjajjaj. Én nem is tudom kiolvasni. 3, 7, 9... Ujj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 
Chips helyett snackként lehet venni halbőrt, bár az nem is annyira extrém. Csirkelábat is lehet csak úgy szopogatni, ropogtatni. Méz ízű kolbászt, de van kacsanyelv is. Mindenképp egy különlegessége a helynek, hogy olyan alapanyagokat lehet beszerezni, amit egy átlagos magyar boltban vagy szupermarketben nem, vagy csak ritkán. Mindenféle kínai tészták. Így előre csomagolva. Azt a rizstorta. Ez rettentő érdekes számomra, hogy a rizseket ilyen 20 kilós, meg még több kilós kiszerelésekben árulják. Hát, mint nálunk, nem is tudom micsodát. Nagyon-nagyon sok fagyasztott ételük van. Ezek a gombócok, ezek nagyon ilyen speciális kínai. Lehet így venni rizst. Ő micsoda? Hát én így láttam még, és nem tudom, hogy mi van benne, de hogy így láttam. Kínai rizs zongzi. Hát ebben valami hús van. Jaj. Igen. Wow. Tofu. Na és ő is tofu. Hú. Szóval rendkívül érdekes, csak nehéz megmondani, hogy mi micsoda. Jaj, de furcsa. Júj, bevíz. Mi ez? Ez is tofu. Azt a. Citromfű fagyasztva. Az még egész szimpatikus dolog. Mindenféle rizsgolyó, fűszeres rizs, tojásos rizs. Kacsanyakat nagyon szeretik, az mindenféle formában van kapható csomagolva. Barbecue ízű, meg mindenféle csípős ízekben.
A másik nagy kedvenc, úgy látom, hogy a láb. Sertésláb is van, meg kacsaláb is, meg csirkeláb is van. Ilyen közkedvelt snackek. Nagyon népszerűek a mindenféle gyümölcs zselék. Meghatározhatatlan formájú, ízű, állagú, számú snack van. Gombák, szárított liliom, szárított fűszerek, rügyek, chili paprika, kókusz, szecsuáni borsó, ennek egész jó illata van. Kínai szegfűszeg. És minden, amit akartok. De vajon mit jelent az, hogy réti csík? Haza is kéne vinni egy sáskasznecket. Jaj, hát ezt nem tudom, azt nem biztos, hogy megenném. Sáskasznek. Ja, ez csak rá. Csak meg. Jaj. Aha, ez az? Ugye? Aki hozta az összeset?